élt egyszer egy gyönyörű szép kicsi királylány. Arca piros volt, mint a rózsa, haja fekete, mint az ében, bőre fehér, mint a hó. El is nevezték Hófehérkének. Hófehérke mostohanyja, a hiú és gonosz királynő naphosszat cicomázta magát. Egyre kérdezgette igazmondó varázstükrét. Tükröm, tükröm, mondd meg bátran, ki a legszebb az országban? A tükör így válaszol. Te vagy a legszebb, szép királynő. Hófehérkét árvaságában csak pajtásai, az állatok és a virágok vigasztalták. Mostohája nem sokat törődött vele. Azt sem vette észre, hogy a kislány napról napra szebb lett. De mikor ismét megkérdezte varázstükrét, az már így felel. Szép vagy, mindenütt csodálnak, Hófehérke mégis szebbten állat. A királynő dúlt-fúlt mérgében. Elhatározta, hogy az erdőbe viteti, és megöleti Hófehérkét. Kegyetlen parancsát a király vadásza nem teljesítette. Így szólt Hófehérkéhez. Szaladj, te ártatlan gyermek, és vigyázz, hogy soha többé ne lássanak a királyi palotában. Hófehérke riadtan menekült. A mackó, a bagoly, az őzike, a nyuszi és rókakoma csodálkozva figyelték. Még sohasem láttak ilyen kedves kislányt. Már egészen besötétedett, amikor egy kis házikót pillantott meg a fák között. Benyitott, hogy megpihenjen. Nagyon elcsodálkozott azon, amit odabenn látott. Hosszú asztalt 7 kis székkel, 7 kis tányért 7 pohárral. Hófehérke bizony éhes volt. Minden tányérkáról evett hát egy falatot, minden pohárkából ivott egy-egy kortyot. Késő este 7 kis törpe toppant a házba. Amint körülnéztek, sorra így kiáltottak. Valaki evett a tányéromból. Valaki ivott a poharamból. Valaki ült az ékecskémen. A hetedik, a legöregebb törpe kiáltott legnagyobbat. Valaki fekszik az ágyacskámban. Mikor Hófehérke felébredt, bizony megijedt egy picit a törpéktől, akik mind ott tolongtak az ágya mellett, és kíváncsian kérdezték. Ki vagy? Honnan kerültél hozzánk? Hamarosan összebarátkoztak. A törpéket nagyon meghatott a Hófehérke szomorú története. Maradj itt mi nálunk! Mi úgy fogunk szeretni, mint a testvérünket. Így kérlelték. Ettől kezdve Hófehérke volt a törpék kis gazdasszonya. Finom vacsorával várta őket minden este. Az erdei állatok mind barátaivá szegődtek. Segítettek is neki, ha sok dolga volt. A mókus rőzsét gyűjtött, a szarvas vizet hozott az erdei forrásból. A törpék minden reggel óva intették. Vigyázz magadra, senkit se eresz be a házba, amíg mi a bányában dolgozunk. Telt múlt az idő. A királynő újra elővette varázstükrét. A tükör haragosan villogott. Szép vagy, szép királynő, mindenütt csodálnak! De szépséges Hófehérke, akit elrejt a 7 törpe, 100-szor szebbten állat. A mostoha remegett tühében. Hófehérkének meg kell halnia, magam fogom elpusztítani. Kiáltotta és bezárkózott titkos kamrájába. Ráncokat festett arcára, és parasztasszonynak öltözött. Azután kiválasztott egy szép almát, és piros felét méregbe mártotta. Elérve a törpék házát, bekopogtatott. Hófehérke kinézett az ablakon. Nem ereszthetlek be, mert megtiltották kisgazdáit, mondta. Nem is akarok én bemenni, mindenatta
Eladtam már az almáimat, ez az egy maradt csak, ezt neked adom, ne félj, nem mérges! Szólt a mostoha, és azzal az alma fehér felébe harapott. Hófehérke mit sem sejtve megkóstolta az alma másik mérgezett felét, de alig harapott belé, már is holtan esett össze. A törpék hiába ébrezgették Hófehérkét, nem kelt többé életre. Nagy volt a sírás rívás. Üvegkoporsóba fektették, kedves virágai közé, és éjjel-nappal hűségesen őrizték. Történt egy szép napon, hogy egy királyfi eltévedt az erdőben. Barangolás közben eljutott a törpékhez, meglátta az üvegkoporsót és benne Hófehérkét. A királyfi megbűvölten nézte. Hófehérke olyan szép volt, mintha aludna. Bőre fehér volt, mint a hó, arca piros volt, mint a rózsa, haja fekete, mint az ében. Hadd vigyem magammal Hófehérkét, törpécskék, megszakad a szívem, ha el kell válnom tőle. Szólt a királyfi. A törpék megsajnálták. Teljesítjük a kívánságot, de mi is veled megyünk, mondták. Vállukra vették a koporsót, és elindultak a királyfi nyomában. Az egyik törpe megbotlott. A koporsó nagyot zökkent, a mérgezett alma kiugrott Hófehérke torkából. Életre is kell nyomban, nagy volt az öröm. Hófehérke tüstént megszerette a királyfi. Hét országra szóló esküvőt csaptak. Az irigy mosta a szörnyet halt tühében, ők pedig boldogan éltek, amíg meg nem haltak.